Egerszeg a Zalai dombvidék ezernyi hajlata közt a Zala folyó és a Vizsla patak összefolyásánál kialakult mocsaras völgyben jött létre, melyet keletről a Válicka mocsara határolt. Halakban és vadakban gazdag vidéken, mely már a kezdetektől fogva egyházi birtok volt, hisz 4. Béla adományozta a veszprémi káptalannak. Bár rövid ideig királyi birtok, illetve a nagy kanizsai család birtoka is volt, egy cserével újra a veszprémi püspök tulajdonába került a 14. században. A 15. századra már mezővárosi kiváltságokkal bírt a település. A városmagban található püspöki udvarházat és a település magját a 16. században várfalakkal kellett körbevenni az egyre erősödő török fenyegetettség miatt. Kanizsa 1600-as elestét követően Egerszeg katonai jelentősége megnövekedett, és a 17. század során folyamatosan javították és fejlesztették az erődítményt, amely így sem tudta a komolyabb portyákat visszaverni. Kevés korabeli ábrázolása közül Johann Lédentu osztrák hadmérnök képe a legrészletesebb, mely a 17. század közepén ábrázolja a várat. Régészeti adatok és írott források mellett ez az ábrázolás képezte alapját az itt látható elméleti rekonstrukciónak. A belső vár tömött palánkfala a püspöki udvarházat és a körülötte lévő gazdasági épületeket fogja közre, ennek kapuja egy vizes árkon átvezető hídon a külső vár területére nyílik, melynek falai rőzsével fonott és agyaggal tapasztott palánkfalak voltak. A külső vár palánkja és 4 bástyája kisebb lakóházakat kerített körbe. Kapuja a Kanizsáról érkező országútra nyílt, amelynek mentén nem messze a település temploma állt. A város többi lakóépülete ennek az országútnak a 2 oldalán sorakozott, mely a templom előtt éles balkanyart véve nyugati irányba ment tovább, Andrássida felé, ahol át lehetett kelni a Zalán. Egerszeg várából és templomából napjainkra szinte semmi sem maradt. De a városban esetenként zajló régészeti feltárások rendre hozzák a felszínre a palánkfalak maradványait, melyekből egyre pontosabban kiszerkeszthető az egykori vár falainak nyomvonala. Bár nem lehetünk biztosak Lédentu ábrázolásának teljes hitelességében, mégis sok részletet a régészet igazolni látszik. Így virtuális, rekonstrukciós kísérletünk hitelesen próbálja megeleveníteni az egykori erősség látványát, ezzel is adózva az egykori végvár megkopott emlékének.